Te mit csinálsz itt? Te már én vagy, bizony, sezázunk, vagy csendes! Csendes, én nem tudok dolgozni. Elég volt. Csak egy kevés végéti Alvin, nincs labdázás a lakásban. Ez úgy segítünk a szobánknak. Nyissunk, Gabó! Pont ezért hívtunk kapádat. Alvin! Túl könnyű győzelem. Most már az enyém mi az idő? Azonnal add vissza! Na hát, te zseni vagy? Az bizony, nagyon ügyes. Szia, Roxanne! Nem játszom, de főként csúcsársz a fiúban a kanapén. Mama, nem akarok felnőzni! A magyar változatot a Minimax megbízásából a Delged Studios készítette. Figyeljetek ki,